Ormos Mária elvtársnő következik, utána pedig Horn Gyula elvtárs. Kedves elvtársak, miután először szólalok fel a Központi Bizottság ülésén, engedjék meg, hogy bemutatkozzam. Ormos Máriának hívnak, történész vagyok, és a Pécsi János Pannonius Tudományegyetem rektora. Ennek ellenére nem a felsőoktatás és a tudományos szféra mizériáiról kívánok szólni, hanem a politika mizériái közül egy néhányról. Mindenekelőtt azt szeretném leszögezni, hogy azzal az alapelvvel, amely véleményem szerint a politikai bizottság téziseit átlengi, én a magam részéről egyetértek ennek a tendenciájával és a céljaival. Lesz a továbbiakban néhány kritikai jellegű megjegyzésem, de mielőtt erre rátérnék, először azt szeretném kifejezésre juttatni, hogy mi a fő indoka ennek az egyetértésnek. A fő indoka az, hogy mélyen meg vagyok győződve róla, hogy a pártnak haladéktalanul el kell kezdenie az újfajta politizálást, sőt, talán azt is mondhatnám, hogy újra kell kezdenie a politizálást. A politikát itt a következő értelemben használom, mint azt a tudományt vagy művészetet, amely arra irányul, hogy a hatalmat megszerezze, megtartsa, beleértve ebbe a hatalomnak szilárd, erős társadalmi bázisát, azokat az eszközöket, amelyek a korrekciót biztosítják a társadalom önszerveződése útján, ahogy erről Berec Frigyes beszélt, és egyúttal tartalmazzák azokat az eszközöket a programtól a propagandán át egészen a személyi ráhatásig, amelyek ennek a hatalomnak a gyakorlásához szükségesek. Úgy gondolom, hogy ebben az értelemben a magyar pártnak hosszú ideig nem kellett politikai fegyvereket alkalmaznia. Nem kellett, mivel az életszínvonal alakulása, a liberalizálás és a szovjet hatalom korabeli világpolitikai működésén alapuló hatalmi helyzet biztonságot teremtett, és ez lehetővé tette, hogy a politika zömmel intézkedésekben merüljön ki. E két tényező hatása megszűnt, és a szocializmus építése válságos helyzetben a belső erők függvényévé vált. Szemtanúi vagyunk a környező kisországokban azoknak a kísérleteknek, amelyek egy lényegében hasonló helyzetben, kritikus gazdasági helyzetben megoldásra irányulnak, de én azt hiszem, hogy egyik kísérlet sem váltja ki az utánzás vágyát. Következésképpen marad a politikához, a szuverén politikához, politizáláshoz való visszatérés. Meg vagyok győződve arról, hogy amint a tézisek állítják, a válsághelyzet áthidalására és az ország kivezetésére a jelenlegi kátyúból csak abban az esetben van remény, ha a párt politikájával biztosítani tudja a reform erőinek összefogását, ha úgy tetszik, a szocializmus körüli erők koalícióját. Itt azonban már néhány olyan megjegyzésre térek át, amelyek a társadalmi mozgások megítélésében, a társadalom és a pártvezetés viszonyában részben a hangsúlyokat, részben a kibontakozási lehetőségeket érintik. A társadalmi mozgásokat, szerveződéseket önmagukban véve a magam részéről nem láttam aggályosaknak. Ezek amiatt aggályosak, mert a párt nem volt képes elkezdeni az újfajta politizálást közvetlenül a pártértekezlet után. Ez az, amiben szó szerint megegyezik a véleményem Szépe Ágnes álláspontjával. Valójában a társadalomban semmi egyéb nem történik, mint amire a pártértekezlet alapján számítani kellett. A bajt, bizonytalanságot az váltja ki, és az vezet új bizonytalanságokra, hogy a párt kereteiben sokan azt hitték, ha kihúzzuk azt a bizonyos dugót a bizonyos palackból, ott nem találunk semmit. Nem ez történt. A szellem kidugta a fejét, és mi nem tudunk mit kezdeni vele. A keletkezett egyesületek, szervezetek, stb. Jelentősége így érdemükön és jelentőségükön túl megnőtt. Én ugyan nem mondom azt, mint a Frankfurter Allgemeine Zeitung egyik cikkírója, hogy ezek nem többek gittegyletnél, de egy bizonyos, hogy túldimenzionáljuk a jelentőségüket. A valóságban a magyar társadalom mindezideig arról tett sokkal inkább tanúságot, hogy el akarja kerülni a káoszt, és az országot nem akarja zűrzavarba taszítani. Lojálisak maradtak az egyházak, és az együttműködés lehetséges útjait keresi a legtöbb eddig lábra állt kisebb-nagyobb szervezet. Szeretném kifejezésre juttatni, hogy véleményem szerint a gazdasági kátyú mellett ez a kitartó lojalitás is az utolsó évek öröksége.
Mivel a szóban forgó szervezetek, és ez a másik megjegyzésem, nagy részt ilyen vagy olyan értelmiségi befolyás alatt keletkeztek, vagy teljes egészében értelmiségieket foglalnak magukba, az a látszat keletkezett, mintha a hatalom kérdése manapság rétegen fordulna meg. Magam is értelmiségi lévén elismerem, hogy a történelemben sem rossz, sem jó nemigen történt értelmiségiek nélkül. Sőt, azt is hozzá lehet tenni, hogy amennyiben az alkotó szellemet kivonnánk a történelemből, úgy valószínűleg még mindig a fákon csüngnék. Az értelmiség azonban mindig több alternatívát fogalmazott meg, feladata vélhetően éppen ebben állt, ám sohasem tőle függött, hogy melyik alternatíva kerekedett felül. Nem hiszem, hogy ebben változás állt volna be. A társadalmi váltások azt szerint következtek be, a nagy társadalmi váltások, hogy milyen alternatívához sikerült átütő erejű társadalmi támogatást szerezni, vagy milyen alternatívát támogattak spontán, jelentős társadalmi erők. Ez utóbbiban értelmiségi rétegeknek lehetett és lehet kisebb-nagyobb súlyuk, és ez az, ami miatt manapság a reformértelmiségnek van jelentősége, mint társadalmi bázisnak is, az alternatívákon túl, de megosztottságuk és számarányuk miatt nem lehetnek a döntés meghozói. Ez az, ami miatt nézetem szerint többet és nagyobb mélységgel kellene foglalkozni azzal, ez a harmadik megjegyzésem, hogy hol és miként lehet és kell biztosítani a reformfolyamat további társadalmi támogatását. E kérdéskör rendkívül nagy, én csak kettőt szeretnék belőle kiragadni. Az egyik a munkásosztály, ezen belül is elsősorban a nagyipari munkásosztály, és vele kapcsolatban a szakszervezet, a másik az ifjúság, és vele együtt a KISZ kérdése. Mondjuk meg őszintén, hogy a hirdetett, de mindmáig szinte láthatatlan szerkezetváltás zömmel a nagyipari munkásságot érinti. Érinti méghozzá fenyegetően. És vélhetően éppen ez az az akadály, amely a tényleges szerkezetváltás megkezdésének útjában áll, és állt hosszú éveken keresztül. Vállalhatja-e a párt, és hogyan, miként a bázis minő átcsoportosításával azt, hogy szembe kerül eddigi bázisának legszilárdabb oszlopával, vagy annak egy részével. E politikai természetű dilemmát elmélyíti annak emberi és erkölcsi aspektusa, az a tény, hogy a magyar kohászok, szénbányászok és egyéb nagyipari munkások nem maguk tehetnek arról, ha rossz szerkezetben, elmaradott felszereléssel, technikával és technológiával eladhatatlan árukat állítanak elő. Amíg a párt nincs abban a helyzetben, hogy a kérdéssel kapcsolatban kialakítsa álláspontját, addig a reformtámogatók körében nem lehet igazán hatékony, miközben a munkástömegeket a lassú lépések politikája is eltávolíthatja tőle. A magyar rendszernek szerintem jelenleg ez a legnagyobb belső problémája. Nagyon valószínű, hogy egy olyasfajta tömegelégedetlenség, amely a rendszer stabilitása szempontjából valóban kritikus lehet, ebből az irányból léphet fel, az esetleges ellenállás fészkei pedig nem a színre lépett értelmiségi befolyás alatt álló szervezetek, hanem minden bizonnyal a szakszervezetek lehetnek. Döntőnek mutatkozik ezért, hogy a párt már is keresse a gazdasági reformban érdekelt munkásköröket, továbbá az átmenthetőket és az átmentés módjait, valamint, hogy számoljon a valóban érdekvédelmi harcos szakszervezeti mozgalom megjelenésével, ami nemigen fog sokáig váratni magára. További megjegyzés az ifjúsággal kapcsolatban. Ismereteim és társadalom felfogásom egyaránt azt mondatják velem, hogy a jelenleginél lényegesen nagyobb figyelmet kell fordítani az ifjúság kérdésére. Ha egy szisztémának nincs ifjúsága, a jövő szerfelett bizonytalan. Márpedig a mai magyar ifjúság gazdátlan. A KISZ nem csak néhány nagy egyetemen tűnt el, de tagsága és főként aktív tagsága rendszeresen olvad mindenütt, a közép- és szakiskolákban csak úgy, mint a gyárakban. A kibontakozás e körben, amely pedig valósággal predesztinálva van arra, hogy egy radikális reformprogram támogatója legyen, benyomásom szerint nem szervezeti kérdéseken múlik elsősorban, hanem azon, hogy a pártnak, a KISZ-nek vagy bármi más konstruktív, progresszív vezetésnek sikerül-e az ifjúság számára vonzó feladatokat, kihívásokat megfogalmaznia, és megértetnie vele, hogy az előttünk álló heroikus küzdelemben számít az ő dinamikus és élet közreműködésére. Az eddig mondottakból logikusan következik, hogy a lehetséges kibontakozási utat a belátható időben, a közeljövőben, a magam részéről az egypártrendszer fenntartásában, az egység megerősítésében, a hatalmi bázis átszerkesztésében és kiterjesztésében látom.
Következik ebből az is, hogy nem tanácsolnám a többpártrendszerrel történő kacérkodást ebben az időszakban. Nem mintha elvileg nem tudnám elképzelni, hanem azért, mert egyetértek Nyers Rezső elvtárssal, aki szerint jelenleg akkor is koalícióba kellene tömörülni, ha történetesen több pártrendszerű lenne a hatalom gyakorlásának módja. Ezt hozzáteszem még, hogy jelenleg nem látom azt vagy azokat a politikai erőket, amely vagy amelyek a felelősségre képesek lennének, vagy akár csak akarnának vállalkozni. Mivel a főpolitikai erők továbbra is a párton belül tömörülnek, a több pártrendszer feltételezni vagy maga után vonná a párt bomlását, ami pedig rendkívüli kockázatokat rejt magában. Ráadásul a tapasztalatok szerint több párti megoldáson belül a két pártrendszer mutatkozik előnyösnek, ennek kialakulására pedig hazánkban rövid távon semmi esély nincs. Végezetül még azt sem látom igazában megindokolhatónak, hogy miért kellene feltétlenül visszanyúlnunk egy 19. századi jelenséghez olyan pillanatban, amikor mind több nyugati politológus értekezik a rendszer idejét múlt voltáról. Mindent egybevéve úgy tűnik, hogy hasznosabb nekünk, ha a társadalmi érdekkifejezés, önszerveződés és kontroll pluralizmusának és a társadalom önszabályozásának más, új útjait próbáljuk keresni. Ha azonban egységről, az erők összegyűjtéséről, koalícióról, stb. Beszélünk, úgy ennek előfeltétele, hogy a koalíció először magában a pártban megvalósuljon. Létre kell hozni, hogy úgy mondjam, az előterjesztések koalícióját is. Bárhogyan és bármennyiszer olvastam is el a belpolitikai és a gazdaságpolitikai szövegeket, nem jutottam más eredményre, mint hogy a két szöveg több ponton gyökeresen ellentmond egymásnak. Ellentmond egymásnak a gazdasági helyzet általános értékelésében, az utolsó év megítélésében, és a gazdaságpolitikai állásfoglalás tervezet ellentmond annak a követelménynek, hogy a gazdaság valóságos helyzetéről végre mondjuk meg az igazat a pártoknak és az egész országnak. Ebben a vonatkozásban a gazdaságpolitika a belpolitika része, ezért megengedhetőnek érzem, hogy röviden kitérjek rá. Elképzelhetőnek tartom, hogy különböző mutatók összevetése, stb. Alapján ki lehet mutatni a fejlődést, idézőjelbe téve, amiről az gazdasági állásfoglalás tervezet szól, meg lehet dicsérni a termelés növekedését, az exporthozam feldagadását, és így tovább, de tökéletesen biztos vagyok abban, hogy ennek az évnek a fejleményeit ebben az országban senki, egyetlen teremtett lélek sem így élte át. Ellenkezőleg úgy élte át, hogy a termelés mit sem élénkült, sőt, hidegháború folyik a kormány és a vállalatok között, Tata Ilonát idézve, vagy általános sztrájk zajlik, Sugár András interpretációja szerint, hogy az exportbevétel csupán konjunkturális véletlen folytán emelkedett meg, anélkül, hogy ebben a vállalatok érdemekre mutathatnának rá. Úgy élte meg továbbá, hogy az adórendszer nem rajta kívül álló okokból nélkülözi az eredményességet, hanem azért, mert eleve születési hibákban szenvedett, az alsó adózási szint társadalmilag, etikailag nem védhető, miközben a sávbeállások teljesítménynövelés helyett visszatartásra ösztönöznek. Mindennél elégedetlenebb azután a lakosság széles tömege amiatt, hogy áldozatvállalása a szerkezetváltás terén szinte semmiféle felmutatható vagy látható eredménnyel nem járt. Végül rátérek arra a javaslatra, amit már többen megfogalmaztak, egy kissé más indoklással. A javaslatom egy pártprogram vagy programatikus nyilatkozat megfogalmazására és a gazdasági stratégia megfogalmazására irányul. Amikor programot említek, nem pontokba foglalt, katekizmus jellegű szövegekre gondolok, nem kicizellált formulákra, és nem is arra, hogy a párt most és azonnal írja le a szocializmus végérvényes és változhatatlan modelljét. Magam is tudom, hogy ez lehetetlen, mi több nem is célra vezető, sőt, még csak nem is szükséges. Elengedhetetlennek mutatkozik ezzel szemben, hogy a párt, amely a hatalmat birtokolja, és továbbra is meg akarja tartani, más nem is tehet, megmondja, hogy hová szeretne eljutni, és hogy szerinte e cél felé az út merre vezet. Ha helyesen leszögezzük, amint Grósz Károly elvtárs tette, hogy a szocializmus mozgalom, úgy már csak azt kell hozzátennünk, hogy mi merre felé akarjuk vezérelni ezt a mozgalmat. Ennélkül a hatalom birtoklása nem legitimálható, és előbb-utóbb megkérdezhetik, hogy mit keresnek ott elvtársak, ha nem tudják megmondani, hogy mit akarnak.
Vélhetően meg lehet mondani, hogy a párt új politikájának lényege a tőkés viszonyok helyreállásának elkerülésével a gazdaság és a társadalom természetes törvényeinek visszahelyezése jogaiba. Továbbá a gazdasági eszközök teljes körű birtoklása nélkül megkeresése azoknak a határoknak, amelyeken belül a szocialista célok érvényesülésére még döntő befolyást lehet gyakorolni. És végül a szocializmus súlypontjának a gazdasági szférából való áthelyezése, a politika, az emberi esélyek, az igazságosság biztosítása, az egészségügyi szociális szféra területére és azokra az eszközökre, amelyekkel biztosítani lehet az emberi lehetőségek kibontakozását. Nyilvánvaló, hogy a program kiegészítő része kell, hogy legyen a gazdasági stratégia, amelynek segítségével megoldható, elképzelhető egy olyan hallatlan, eddig teljességgel ismeretlen nagyságrendű váltás, amely a hatalmi rendszer nagymérvű önkorlátozását és a gazdasági szisztéma gyökeres, de mégis robbanásmentes átalakulását tartalmazza. Az úgynevezett AB, vagy A és B, vagy egyéb változat ezt a stratégiát egyelőre nem foglalja magába. Márpedig nagyon nehéz, sőt szinte lehetetlen 2-3 lépésre igent mondani, amikor beláthatatlan, hogy a lépések hová vezetnek. Meg kell ismételnem. Nem a végállomás idilli képét hiánylom, és hiányolja a párttagok, párton kívüliek tömege, hanem a koncepciót. Azt a koncepciót, amely a változatoknak értelmet kölcsönöz az egyszerű állampolgár számára is. Nem lehet vég nélkül struktúraváltásról beszélni, és nem mondani meg, hogy mely struktúrákat kell lebontani, mikor, milyen ütembe és mit a helyébe állítani. Meggyőződésem, hogy amint a tézisek is tartalmazzák, a belpolitikai stabilizálást csak őszinteséggel lehet elérni, de az is meggyőződésem, hogy az őszinteség gazdasági tekintetben egymagában nem elég. Meg kell mondani az embereknek, hogy jelenleg nem ígérhetünk mást, mint könnyeket, de azt is, hogy mi az elérhető cél az átmeneti vállalások, megszorítások, áldozatok árán. Meg kell szólítani az embereket, a párttagokat és a nem párttag dolgozókat, meg kell kérni őket, hogy saját érdekükben és az egész ország érdekében csatlakozzanak a kibontakozási programhoz, amit viszont világosan meg is kell számukra fogalmazni. Nem bízhatjuk a tömegekre bonyolult csillabuszok megfejtését. A legveszedelmesebb jelenségnek, a párton és a kiszen belüli bizonytalanságnak, megtántorodásnak, elgyengülésnek, és ezzel együtt a társadalmi bomlásnak csak abban az esetben vehetjük elejét, ha a pártban létrejön az egyetértés az alapkérdésekben, és a párt vezetője, vagy valamely vezetője világos és határozott formában eljuttatja ezt a koncepciót a legszélesebb pártbeli és párton kívüli tömegekhez. Köszönöm szépen!